Sziasztok! Hoztam nektek egy unboxing videót, mert igazából erről a táskáról nem is találtam semmit se a YouTube-on, csak képeket, ahol rendeltem. Gondoltam, hogy akkor csinálok egy unboxing videót. A Fox Camulite 2 személyes hűtőtáska, illetve étkészletet rendeltem. Igen. Hát, ha más is ilyen rendelés előtt áll, és egy érdekes lehet. Ő lenne az. Kicsit lehet, hogy rázumolok. Első ránézésre kicsit nagynak tűnik. A méretei azok 45x65x43, de szerintem bontsuk is ki. Vissza van nyomorgatva. Na. Hát igazából ő lenne az. Így. Hol is kezdjük? Hát itt belül van egy ilyen hűtőtáska szerűség. Hogy most ez mennyire hűt, vagy mennyire sem, ezt nem tudom. Hát szerintem egy olyan 15 és 20 liter között lehet. Belül ez a bevált kemény rész van. Itt is van egy rekeszünk. Na, igen. Elég nagy, praktikus. Van benne egy ilyen rekeszölhető. Két oldalt van neki egy nagyobb tárolója. Szerintem ide még lehet be is fér a kis gázpalack. Kettő kényelmesen. És akkor nézzük meg előről az étkészletet. Mint a cipzár, az nem a legjobb. Hát itt kapunk egy fehér kis vágódeszkát. Jól megszokott fekete tányérok, 2 darab. Van nekünk itt 2 darab porcelán bögrénk. Illetve van 4 darab ilyen kis tégelyünk, amiben én szerintem cukrot fogok tenni, másikba só, bors, vagy igazából bármit lehet. Jól zárható, van benne egy gumigyűrű, szóval szerintem ki nem szóródik semmi. Illetve kaptunk 2 evőkanalat, 2 teáskanál, 2 darab villa, 2 darab kés, rozsdamentes,
ahogy látom. Illetve sörnyitó és egy bornyitó. Kaptunk egy foxos, nem foxos, de foxos törlőkendőt. Hát igazából ennyi. Az, hogy megéri az árát, az mindenki döntse el. Nekem kellett egy, mert én addig mindig ilyen műanyag rekeszekben pakolgattam ilyen főzős cuccokat, tányérokat, lábasokat. Aztán gondoltam, hogy akkor így egy helyen lesz minden. Ebbe bele is fér a gázpalackom, a kis gázrózsa, nagyobb vágódeszkák, mert én szerintem ezt a műanyagot nem is fogom használni. Kis kávéfőzőm, aztán ennyi. Van még rajta egy ilyen jól kipárnázott varraakasztó, illetve hátul fel lehet rakni a talicskára is, ugye? Praktikus. Ez minden esetre. Ennyi. Remélem jól sikerült ez a kis első unboxing videóm. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, illetve kommentbe írjátok meg, hogy szerintetek megéri-e ezt az 50-60 ezer forintot körülbelül, azt hiszem úgy valahogy mozog. És sok sikert kívánok mindenkinek az idei horgászathoz, mert ugyanis 3 nap múlva, igen, itt a tavasz. Úgyhogy görbüljön mindenkinek. Sziasztok!